A gyermekeket kiskora óta imádja a díjazott, aki egykori tanítója hatására lett maga is tanító és nem felsős tanár. Első osztályos voltam, amikor Szabó Lászlóné Magdika néni volt a tanítónéni, és én annyira szerettem őt, hogy én akkor elhatároztam, hogy tanítónéni szeretnék lenni. És akkor voltak pedagógusok, akik meghatározóak voltak az életemben, ők próbáltak kibillenteni, hogy felső tagozatos tanár legyek, de mindig visszatértem ehhez, és hát a Jóisten is segített ebben, a tanáraim, a szerető családom, úgyhogy végül elértem ezt, és nem bántam meg. Úgyhogy valóban örülök, hogy 40 évig szolgálhattam a kisgyerekeket, és ezt a pályát művelhettem. Tehát én nagyon boldog vagyok. Úgy érzem, hogy nem vagyok pályatévesztett ember. Vallja a díjazott, aki az elsőbe érkező gyermekekre odafigyelt, ki miben van lemaradva, ki miben jó, a tehetséggondozás fontos volt számára. Lettek mérnökök, orvosok, kutatóorvos tanítványom is volt, van művész tanítványom, neveket nem ismerek, nem mondok most, mert nem akarok senkit megsérteni azzal, hogy valakit kifelejtek, de vannak remek jó szakemberek is, akik a tanítványaim voltak, és nagy boldogság, amikor felnőttként összetalálkozunk, és látom, hogy ők sikeresek, vagy olyan is van, amikor a saját kis gyermekeiket hozzák már iskolába, és akkor ők már szülők, én pedig ugye ugyanúgy tanítónéni vagyok, és akkor a volt tanítványom a szülőm. Tehát így ez is egy öröm, amikor az ember a tanítványa gyermekét tanítja. Szigorú és következetes volt tanítóként Csinátné Bakó Éva. Fiatalabbként nem voltam, talán az évek hatására jobban beleívódik az emberbe, hogy mi a következő tanévnek a követelménye, mi az, amit el kell érni, és ezt azért tűzön vízen át szeretné az ember elérni, hogy úgy adja át a gyerekeket a következő tagozatra, a felső tagozatra, hogy mindenben legyenek jártasak, kifejlődjenek azok a képességeik, amiknek ki kell, folyékonyan olvassanak, jól számoljanak, és akkor az ember lehet, hogy egy picit szigorúbb, de a lelkem mélyén nem érzem magam szigorúnak, inkább következetesnek. Alsóban párban tanítanak, mindig megtalálta a hangot tanítópárjával is. Többnyire két évig vagyunk egy párral, de én volt, hogy évente is másik párral kerültem össze. Én nagyon szerettem a kollégáimmal dolgozni, nem volt olyan kollega, akivel nem tudtam volna együtt dolgozni, nem is tudnék választani, hogy ki volt a kedvenc kollégám, mert mindenkivel nagyon jól kijöttem, és nagyon tudtunk együtt működni az osztály érdekében. Egy osztályközösséget az első naptól, ahogy belépnek a gyerekek az iskolába, már el kell kezdeni építeni, a tanulásra irányítani és bevonni őket a szabadidős foglalkozásokba. Fegyelmezettek, tudják, hogy mikor kell tanulni, céltudatosak. A szülők nagyon jól nevelik a gyerekeiket, hiszen vannak távlati céljaik, látják azt, hogy mi szeretnék lenni, milyen tantárgyból, milyen készségtárgyból szeretnék kiemelkedő lenni, tehát nem kell visszafogni őket, valahogy megtalálják az arányt, illetve az iskolában úgy van összeállítva a napi rend, hogy marad a szabadidőre is, és marad a tanulásra is. A tanítónőnek a kikapcsolódást az olvasás jelenti.